Jaj, de aranyos vagy. Nagyon. Nagyon, nagyon, nagyon. Nagyon, puszi. Szellő a vezérkanca, Őzi, Lizi és a többiek őt követik. Ez a rangsor a Marosvásárhelytől mintegy 20 kilométerre található Székelykáli lovasfarmon. Az egykori Nagy Káli birtokon már több mint 15 éve lovakat tartanak tájkarbantartás és lovaglás céljából. A kezdeti két lóból közben egy 25 fős ménes lett. Nem is akárhogy tartják őket. Ez a 25 ló, ez itt, kint a szabad ég alatt. Vannak állandó jelleggel, tehát egész évben. Tavasztól őszig kijárnak legelőre, és ősztől tavaszig itt bent vannak. Van az a nagy fedél, fent van ugye az étel, van egy nagy lyuk, ahol az ételt le lehet ereszteni. Középen van a jászol, oda megkapják az ételt, itt megkapják a vizet, és mínusz 20 fokban is semmi problémájuk nincsen, ugyanis ha a ló nincs megkötve, ugyanúgy, mint az ember, tud mozogni. És az egészen más, mint hogyha az istállóban meg van kötve. A lovasfarm korábban az 1936-ban elhunyt Káli Nagy Árpád, Maros-Torda vármegye főszolgabírójának 500 holdas birtokához tartozott. Szaniszló Ferenc és felesége Borbála Nagybányáról költöztek nyugdíjas korukra ide. Borbála a Káli nagy család leszármazottja, és amikor a család visszaigényelte a földeket, akkor ők úgy döntöttek, egy részével kezdenek valamit. Így lett a műépítész Ferencből és a kozmetikus Borbálából nyugodt nyugdíjas helyett gazdálkodó, állattartó. Először juhok is voltak, párhuzamosan a lovakkal, de a lovaknak akkor nem tulajdonítottunk nagy fontosságot, és eljutottunk a 400 juhhoz. De ez a 400 juh viszont ősztől tavaszig, ez egy nagyon nagy teher volt. Ahogy apadt a juhok létszáma, úgy gyarapodott a lóállomány. Olyannyira, hogy ma már csak lovak vannak. Összesen 25, amelyek jó része alkalmas lovaglásra. A lovasoktatás és lovaglás pedig egy jó, kiegészítő és önfenntartó tevékenységnek bizonyult. A legújabb büszkeségük azonban a domboldalban kialakított lovasi jászpálya. Nem is akármilyen, hanem egy Kassai Lajos féle. Szaniszló Ferenc ugyanis nagy tisztelője Kassai Lajosnak, aki a modernkori lovasi jászat megteremtőjének számít. Így a székelykáli birtok egy részén, egy meredek domboldalban aprólékos munkával alakítottak ki egy lovasi jászpályát. Kassai Lajosnak valahogy a tudomására jutott az, hogy Erdélyben, mert nem csak mi, hanem még két helyszínen, Kézdi-Szentlélekén és Csíkmadarason, vannak, akik lovasi jászpálya gondolattal foglalkoznak. Egyszerűen meghívott hozzá április 4-én. Volt egy ilyen nagy találkozó, ahol a Kassai lovasijász rendszernek a vezetői találkoztak, tehát ezek vannak azért egy jó páran, és egy nagyon komoly találkozó, ahol Kassai Lajos azt mondta, hogy maguk székelyek fogjanak össze. Mármint annak érdekében, hogy sikerüljön. És összefogtunk. És sikerült. Augusztus 15-én egy versennyel avathatták fel a pályát, amelyen maga Kassai Lajos is jelen volt, és elkezdődhetett hivatalosan is a lovasi jász oktatás Székelykában. A sportág azonban nem csak a hagyományőrző jellege miatt különleges. Ennek egy fantasztikus egyéniségnevelő hatása van. Megtanítja az embert odafigyelni a lóra, megtanítja az embert odafigyelni saját magára, megtanítja az embert összhangban figyelni lóra és saját magára. Főleg nőknek nagyon pászol. Azért, mert a nők sokkal finomabban közelítik meg a lovat. És ez a lónak nem mindegy. Finomabban ráhangolódnak a lóra magára, a lónak a mozgására. Ugyanis a lovas, amikor íjászkodik, ugye, akkor a két keze foglalt. Tehát az egyike az íjat fogja, a másikkal a nyílveszőt. És egyiket a másik után eregetjön. Tehát ott szó nincs arról, hogy a lónak a gyeplőjét fogom és irányítom a lovat. A lovasi jászat lényege, hogy egy mozgó ló hátáról íjjal kell célba lőni.
A történelem során elsősorban a lovas-nomád, nagy állattartó népekre jellemző sajátságos harcmódorhoz köthető sport ez, amely éppen Kassai Lajos rendszere miatt éli a reneszánszát. A székelykeli birtokon most ugyanolyan lovasi jeszpálya van, mint a Kassai völgyben, vagy Malajziában, vagy éppen Amerikában. Szaniszló Ferencet pedig nemzetközi lovasi jeszbíróvá avatták. Mint nemzetközi lovasi jeszbíró, nekem az a feladatom, hogy minden évben legalább 2 nemzetközi versenyt rendezzek, tehát ezt az eljárásnak megfelelően kell bejelenteni, közéteni, mindenki tudja a világon a kassai féle rendszerben, hogy mikor lesz Székelykába verseny, és hát ahogy mi gondoljuk most, ez körülbelül tavasszal és kora ősszel lesz jövőre.